Igen. Igen, Pottyak, magyarázzál. Igen. Hát igen, a problémád van, Daj. Hát blablabla. Mondd el papának. Igen. Mondd el, kicsi virág. Mondd el papának meg mamának. Hát daj. Daj. Na mi történt? Ez mi ez a? Jaj, Vigi. Jaj. Hát hiszem, mit a? Megmarad az utókornak, majd ha nagy leszel. Megmutatjuk? Igen. Hát daj. Hiszem, Ó. Júj, hát szia, Manu! Hello!